Pulzusa? Ritmusos. Somogyiné Herceg Mária közel 40 éve településünkön 4 éve dolgozik védőnőként. Igen, összetett naprakész tudást igénylő feladat ez, és nagyon sok teendővel jár. Munkájának legfontosabb mozzanata a családgondozás. Beletartozik a megelőzés, a felvilágosítás, az oltások szervezése, lebonyolítása, az egyénre szabott tanácsadás. A rutinos védőnőnek nagyon nagy segítséget jelent egy fiatal lány, Kapás Anna, aki jelenleg a Debrecen Egyetemen tanul védőnőnek, és itt tölti gyakorlatát Bihar-Nagybajonban. A védőnő alapvetően egészségnevelő, felvilágosító egészségvédő feladatot végez a családok otthonába, a tanácsadóba, vegyes praxisban az iskola, az óvoda ellátása is a feladatai közé tartozik. Tehát terhességre felkészítést, terhesség alatti nyomonkövetést, a megszületett babának a fejlődését, védőoltását szervezi, segíti a családokat tanácsokkal a otthonaikba, illetve a tanácsadóba is. Tanácsadóként működik a gyerekjóléti szolgálat munkájában is, mivel a védőnő az első olyan szakember a gyermekvédelmi ellátásban, aki kapcsolatba kerül a családokkal is, és be kell, hogy engedjék az otthonaikba, ő érzékeli azokat a hiányosságokat, amik esetleg a születendő baba vagy a már megérkezett gyermeknek a testi-lelki fejlődésébe zavart okozhatnak, és ezekben az esetekben jelezni kell, illetve együtt kell működni a gyerekjóléti szolgálattal. Örülök, hogy van mellettem egy fiatal kollégina, aki negyedik éve itt tölti a gyakorlatát, védőnői gyakorlatát, itt igyekszik átültetni a gyakorlatba a főiskolán megszerzett ismereteit, és ismerkedik a védőnői szakmának a szépségeivel. Kapás Anna vagyok, jelenleg a Debreceni Egyetem egészségügyi karán tanulok, most jelenleg negyedéves védőnő hallgató vagyok. Ahogy előttem már elmondták, már negyedik éve töltöm itt a gyakorlatomat, nyáron diák munkáimat is itt töltöttem. Marika néni mellett én nagyon örültem ennek a lehetőségnek, és annak is, hogy a polgármester úr felajánlotta a tanulmányi ösztöndíjat, ezért tanulmányi szerződést kötöttünk, úgyhogy a diplomám megszerzése után pedig Bihar-Nagybajonban leszek védőnő. Azért választottam a védőnő szakmát, mert nagyon fontosnak tartom a lakosságnak az egészség fejlesztését és egészségtudatát, és számomra Bihar-Nagybajon nagyon fontos, mivel itt nőttem fel, ez a szülőfalum, és ezért is szeretnék Bihar-Nagybajonban dolgozni, hogy a lakosságot egy kicsit tudjam fejleszteni, egészségtudatosságra nevelni. Jelenleg, ami szükséges, azt megcsináljuk, státuszokat ugyanúgy elvégzem, együtt végezzük az oltásokat is, a házi orvossal, az iskolásokat, a nyolcadikosokat és a hatodikosokat szűrjük, azoknak a szűrését végeztük el, ugyanúgy megyek én is látogatni, terhes gondozást végzünk, és akkor ezekbe is én is ugyanúgy belecsatlakozom, többé-kevésbé már egyedül is tudok dolgozni, és nagyon szívesen el is vállalom, és nagyon szeretem csinálni is, és tényleg örülök, hogy ennyire bizalmat kaptam Marika nénitől is, és a falutól is, mert már nagyon sokan is a faluban megállítanak, segítséget kérnek, nekem is szólnak ugyanúgy, hogyha nem tudnak jönni, betegek lettek, és ugye ugyanígy tudnak nekem is szólni, és én is ugyanúgy átadom, hogyha Marika néninek szól, hogyha az ő gondozottja, és akkor beírjuk a törzslapba is, hogy emiatt nem tudnak jönni oltásra vagy státuszra. Tehát Anna tulajdonképpen ezen a gyakorlaton már önállóan dolgozik a felügyeletem mellett. Tehát önálló védőnői tevékenységet végez. A védőnői munka az egyetlen olyan önállóan végezhető tevékenység, amelyhez nem csak tudás, hanem empátia, türelem, jó kommunikációs készség, kiváló probléma megoldó és szervezői adottság szükséges, az elengedhetetlen gyermekszeretet mellett.
Anna nyugodtan kijelenthetjük, rendelkezik ezen tulajdonságokkal, és reméljük, hogy sokat tud majd segíteni rutinos kollégájának a sikeres államvizsga és a diploma megszerzése után. Köszönjük! Köszönjük szépen! Szia! Más János!